Mondjad, még egyszer megpróbáljuk, apa. Semmi gáz. Mondjad. Már most úgy belejöttem, mint a csuda. Na, mindegy. Szedd már a múlt. Na, gyere. Nem vagyunk már túl szívesek, nem kell ez a fel. Fordulj meg. Jó, nem visz egy pizzafutát, és Na, elfogyott az erő? Úgy. De előbb a pelenkázón csináltam, már harmadszorra vagy negyedszerre fordult. Ügyes vagy. Nagyon ügyes. Na, megpróbálod még? Én valami különleges. Figyeld. Élvezi. Így szokott forgolódni. Nem szokott. Nem szokott most? Most forgolódik. Miért sírultál, nem? Nem tudom. Lehet, hogy örül neki, ki tudja. Jó volt? Kis manóca. Nem, mindig kiszakálnak át. Olyan nagyon. Fiatalok nem romantikusak. Arra is fordulnál? Fordulhatsz tőlem. Melyik kacsával volt baj? És az mindegy neki, hogy jobbra vagy balra. Ja. Jobbra is fordulok, meg balra is. Kicsit a tornás magú vagyok. Látod ezt? Ott van, nem mondja, nézd meg. Igen. Ott az egérke. Na, merre szeretnél menni? Melyik oldalra? Elfáradtál? Hogy bújj? Mondhatnék valamit még? Valami baj van? Sőt, Hogy lehet maradhatsz a lakásban. Egyen mondta, meg akarja venni. Már fáradok, apa, látod? Már Látom. nem bírok forogni többet. Mindjárt figyelj. Sajnos másnak kell. Hát. Kislányok, gyertek, vacsora idő van. Ügyes vagy. Na, muszáj lesz ide is valami rácsodul feltenni. A sárgát. Ja. Ahogy így forgolódik, Hát, belereli a fejét. Ó, felvette azt is, hogy kell neki. Hogy hívják?